Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Eltelt egy újabb hét, és hoztunk egy olyan autót, amit nagyon régóta vártatok, ez a Renault Megane RS, mindjárt 2 is van, nem káprázat, hogy még 2 autó van mellettünk. Gumikülönbségek is lesznek, és váltókülönbség. Alapvetően az volt a terv, hogy hozunk 2 különböző verziót belőle, hiszen János majd elmagyarázza, hogy van egy olyan performance csomagos, ami picit más tud, de hát sajnos nem azt kaptuk. Jánoson, mutasd be nekünk a mai egy autót. Egy, ami 2. Nem, úgy volt, hogy ugye van ebből a sima alvázat, azt Luxnak szokták hívni, meg van ugye a Cup csomag, vagy Cup alváz, a Renault így hívja, nem tudom miért, mert egyik se alvázas, de mindegy. Ugye abban van sper, és mi azt szerettük volna, hogy végre összehasonlítjuk a sperest a nem speressel. Most nem ez lesz, hanem összehasonlítjuk a dupla kuplungos váltót a manuális váltóval. Amit egyébként nagyon sokszor szoktak kérni a nézők, hogy igen. Ez mit menne, hogy menne. Hát most 2 külön autón van, aminek egy rákfenéje van, hogy a 2 autón azért a gumik is különböznek. Szerintem így is lesz akkor legalább különbség, hogy látjuk, hogy melyikkel mit tudunk fordulni. Maga a Megane RS pedig, ha azt szeretnéd kérdezni, ugye talán közösen egyik kedvencünk volt az elődje. Ez egy nagyon jó autó volt mindig is. Ugye a legújabb modellben már nem 2 literes turbomotor van, hanem ez az 1.8-as turbo, ami a Alpine-ban mutatkozott be először. Ebbe 280 lóerőt teljesít mindkettőbe, meg igazából a Cup-ba is annyi lenne, de most már megjelent belőle a Trophy változat, ami 300 lovas. Remélem majd egyszer az is eljut hozzánk, az még keményebb. És hát tényleg ezekben most nincs per, az egyik 6 fokozatú dupla kuplungos, a másik meg 6 fokozatú manuális váltó. Akkor lóerőből kiindulva mondhatom azt, hogy a nagyon becsült i30 N275 az ellenfél, ugye? Az teljesen. Abba volt az a sper, amit mindenki azt gondol a kamera mögött, hogy az sper, de nem. A performance csomagos i30N-hez lehet szerintem leginkább mérni. Meglátjuk. Csabi, mielőtt elkezdjük, hogy azt sem tudom melyikkel fogunk kezdeni, de szerintem valószínűleg a kézivel kéne. Szerintem is. Te jó, hogy jöttél. Azt gondolom, hogy a kézi... Széttévesztve vagyok, melyik a sárga? Tényleg, neked minden szürke. A kézissel kezdjünk, és nézzük meg majd utána, hogy a dupla kuplung jó-e. Alapvetően a kötődésedet a Meganehoz, hiszen azért volt. Igen, abszolút. Az elődjét, ahogy Janni is mondta, mi nagyon szerettük, volt is nekünk az elődjéből. Sőt, hogyha ide klikkeltek, akkor megnézhettétek, mert az az autó volt itt becsövezve. Igen, be is csövezve, másik kipufogóval. Igen. Nagyon nagy élmény volt vezetni. Elsőkerekes autókat én alapvetően nem szeretem, kivéve a Megane RS, ezt mondhatjuk meg, még esetleg 1-2 másik terméket lehet mondani, de azért nagyon rövid a lista. Ez az autó maradt elsőkerekes, ugye nem ment el a Renault olyan irányba, mint mondjuk a Ford, hogy egy nagyon extrém autót akar csinálni, és már összkerékhajtás és minden. Mint a múlt hét. Mint a múlt hét, amely egyébként szintén élvezetes volt, de ugye a Renault nem ment bele ebbe a lóerő hajhászásba, hogy minél erősebb, ezért ők inkább maradtak ezen a 280-300, tehát ez alatt. Nem sokat lépett az elődjéhez képest. Viszont van egy 4 kerék kormányzásunk, amire nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog itt működni, és szerintem a Hyundai az egy jó mérföldkő lehet, hiszen az most az egyik ilyen legfrissebb ebben a kategóriában, még ha a Hyundai nem is annyira hot hatchnek gondolja, csak ilyen sportos, 5 ajtós, vagy nem tudom micsoda. Meglátták az eredményeket, aztán igen, Nem, hát amúgy is az GT-hez mérte a külföldi Hyundai is. De visszatérve arra, amit Csabit mondja, tök jó, hogy ezt megjegyezte, azért is lesz érdekes, hogy ebben is van üzemmód választó, van részüzemmód, és a normál üzemmódban 60-nál vált ugye irányt, hogy hova fordul a hátsó kerék, a rész meg 100-nál, tehát valószínűleg itt minden kanyarban, mivel nem megyünk egyikbe se 100-zal, minden kanyarban hát ugye rá fog fordulni, tehát valami egészen elképesztően kéne mindenhova befordulnia elvileg a kocsinak. Ezekre kíváncsi vagyok, szerintem akkor... Játsszuk is le, és utána mehettek az automatával. Ki megy először? Nem, mi maradtunk a kézivel. Hülyeséget beszéltem. Ki megy először? És azonnal a jobbik gumi, csak szól. Igazándiból majdnem tök mindegy. Igen, megyek én, mert én már mentem ezzel ugye külföldi bemutatón, Esztóriába, a Speressel. Megint menőzik, hallod? Igen. Menőzik. De az a Speres volt. Várjál, már mindjárt oda megyek, hogy ott legyek. Na hát akkor megnézem neked én az i30 centet.
Szóval egyébként nekem így elsőre szimpatikus az autó. Gyönyörűen nagyon néz ki, jól meg néz nekem ki. is. Nagyon. Sokkal szélesebb, mint a sima Megane. Az i30N 275 lóerővel 48,896, és 250 lóerővel viszont 49,158. Ez annó emlékszem is, hogy azt mondtuk, hogy egyáltalán nincs értelme megvenni a műsperes 275-öst, hanem jóval olcsóbban a 250-es kell megvenni, hiszen bebizonyítottuk, Majdnem hogy ugyanazt tudja. majdnem ugyanazt tudja. Minimális különbség volt, igen. Elvileg ennek egy picivel azért Picivel annál gyorsabbnak kéne kéne lenni, lennie. Így van. de hát ezt rögtön meg fogjuk látni. 2016-os Type R van pont az i30N Azért nézzük előtt. meg az elődjét is, a sima Megane R-est. Már is nézem, főnök. Abból talán volt trofi is itt, nem? Szerintem az Clio-ból volt csak. A második neki futása a Clio-nak 49,4. Ja, jó. A Lotus. Itt van a Megane esetek 49,695. Tehát Igen. több mint egy másodpercet kéne javulnia, hogyha versenybe akarunk lenni Igen. az i30N-nel. Igen. És mondjuk a Civic Type R, 2016-os az ott van előtte, az a az 48,77. 48,7. Meglátjuk. Meg. Igen, mert a 2017-es az meg már 47,8. Így Az, van. azt szerintem nem És érjük az el. volt a rossz gumival, és tudod, az még lement utána 47 elejében a jó Igen, de gumival. azt nem fogjuk Nem, elérni. hát azt nem is, tehát az az 320 ló. irreális, igen. Az versenyzik az összkerekes fókusszal. 320 lós per, Igen. stb. Igen, Tehát igen. Az nem. Nem, az i30-en teljesen jó target. Igen. Teljesen jó target. Nagyon jól néz ki a kocsi, és És nekem ugye abban a sárgában jobban tetszik, mint ebben a sárgában. Nekem maga módján mind a kettő sárga szerintem egy jó szín. Ami tetszik benne, hogy ez is 5 ajtós lett, tehát egy használható karosszéria igazándiból, mert ugye a 3 ajtósokkal Nekem mindig pont nem egy kis tetszik, mert ugye én ebben kompromisszum. nehezebben pakolom be a széket. Ez igaz. Én jobban ültem volna, ha van belőle, de nincs belőle 3 ajtós, mert ugye egyféle Igen. karosszéria van a Igen. normál utcai, ugyanúgy néz ki az utcai Megane is, csak ez ugye meg van szélesítve, meg köténylemezek, meg küszöb, meg stb., de hogy alapvetően kasztiban nincs különbség. Olyan őrült hangja nincsen. Nincs. De Viszont tényleg mozog a hátulja csúszik. és jön. Igen. Szerintem azért ennek se fog ártani, hogy melegíti picit a gumiját, hanem is melegíti el, és hát ha neked egy ilyen könnyebb feladat lesz közlekedni. Reméljük, hogy segít rajta és nem csak ront. Ma egész nap nem látom azt, hogy olyan gyorsan mennének az autók az egyenesbe, azért ez a meleg, ez nem segít. Nézd, azért alapvetően nem 30 néhány fokra van, Nem. ami azért így novemberben szokatlan, de Igen. Nagyon vicces, hosszú az áttétel, hogy nem kell váltani. igen. Itt elmérés 48,667. Az azt jelenti, hogy egy kerek 2 ad azonnal az i30-ennek, Melyiknek? A az 205, 275 a lovasnak. 275-ösnek. Igen. És a 2016-os Type R-t is megveri 1/10-del még. Kitűnne. Ez teljesen jó. Ez már jobb, mint gondoltuk. Sőt, új Focus ST, sőt, Golf R, sőt, előző Mustang előtt is van picivel, és ott takad meg, a Lancer Evo 2 és az előző Mustang GT között van. De azzal, hogy 48.700-ban van 5 autó. És azzal a 667-tel azzal azért oda. És mennyivel van a Focus RS mögött? Focus RS-ünk ugye az 47.200, ez meg 48 Aha. 600. 6. Tehát azért 1,3, azért az egy nagy Igen, különbség. ez sok. De a Target az teljesen meg. Igen. 2/10-del gyorsabb, mint az i30-en 275, és 48.600 és 48.700-ban vannak olyanok, mint az előző Mustang, a Golf R, az új ST Focus és a 2016-os Type R. Ezeket mind megveri 1/10-del, úgyhogy nagyon jó az idő. Hát igazából ugye a hideg hátsó gumi plusz még kormányzás is, az nem egy jó, láttuk, hogy nem egy jó azokhoz összeállítás. És én próbáltam Csabinak egy kicsit a hátulját is melegíteni. Konkrétan úgy nézett ki az első 2 kanyar, hogy befordítottam, majd ellenkormány. Tehát Igen. így ennyiket kellett rákormányozni, és megy. Akkorát fordul a hátulja, hogy nagyon durva. De részben van. Aha, igen, meg ugye ott a izén végig kattingattam, hogy minden részben legyen. Most a menet stabilizáló is teljesen ki van kapcsolva. Úgyhogy amúgy Csabi. tényleg Hát csak már erre jó kell volt? figyelni. Aha. Hát a spare nagyon hiányzik, tehát Igen. Ez nyilván. de egészen vállalható. Figyelj, én nagyjából azt gondolom, hogy azt az időt hozta, amit vártunk, hiszen azt mondtuk ki, mikor elindultál,
Csabival, hogy azért az Hyundai-nál legyen már egy kicsivel jobb, pont egy kicsivel jobb. Én azt gondolom, hogy a Speres Trofinak ugye kéne itt egy kb. Abszolút időt mennie nem tud az 47 első nullát. kerekesek között. Igen, de hát az 47-0 az FCZR-rel, és tudna annyit? Ennél 1-3-mal, ennél 1-6-tal Hát figyelj, jobban. sehonnan nem tudsz kigyorsítani most Aha. jelenleg. Aha. Viszont Hát, a hátuljonokat abszolút fordul, hogy Abszolút tényleg. értem, de azért az óriás Hát különbség. figyelj, én most ott csak felett benne hagytam a elcsúszkálásokba, hogy a hátulja az ilyen folyamatos mozgásban volt. Nagyon-nagyon jó, szép eredmény. Ugye, mivel mentem Estoril-ba a Speressel, azon nagyon durván lehet kigyorsítgatni. Aha. Mindenhol elkezded a kanyát, lépsz a gázra és mész. Itt meg vársz. Egyébként egész jól rajta. Egész jó rajta is, igen. Meg ahogy felfújtott, az volt pukkogás benne kicsit. Igen. Teljesen jól mozog egyébként, azt Azért láttuk a mondom, te hogy- körödön is. Hát az elején azért volt baj. Volt, hogy az oldalül üvegen néztem, hogy merre megyek előre. Az jó. Az sokat segít. Igen. Azért mondom, hogy a hideg hátsó gumit még be is kormányozza a megfelelő irányba, azért az nem ennyire egy jó móka. Hát ugye a Civic Type-R sokkal erősebb természetesen Nem egyenesbe. lehet összehasonlítani a kettőt. Motorerőben. Hát van benne Sper a Civicben, ami egy picit számít. Látod, ki Nagyon kellett, szép volt a kör. igen, csak ki kellett várnia itt is Igen. nagyon a gáz. Azért mondom, hogy egy Speressel azért. És 49,377. Akkor azért egy 6 tizedet kapott. Aha. 6 tizedet kapott. Hát túl óvatos volt. Igen. Tehát akkor neked maradt a 48-600-as idő, ide a Mustang elé. Nagyon jó, megnézzük, mit tud automatával. Ott is mész te elsőnek? Vagy majd eldöntjük. Megyek, persze. Egy picivel lassabb, egy 6 tizeddel, de a tiéd is nagyon szép kör volt, meg szépen mozgott, sőt az utolsó kanyar nekem nagyon tetszett. Az nagyon Valami fontos volt. történt az autóval, mert hogy ráfordultam az egyenesre, a hosszú egyenesre, semmi. Semmi. Nem gyorsult. Aha. Na, És váltottam hármas, semmi, nem gyorsul. És akkor ezen úgy végigjött, úgy olyan, mintha fele lóerő lenne, vagy nem tudom, És így aztán nagyon életre kelt a durván. sikánba? És akkor utána itt az utolsó részen megint már gyorsított. Ahogy ott azt a jobbost megcsináltam, a visszafordítót, onnantól ott megint kigyorsítani. De a hosszú egyenesben nem gyorsított az autó. Valószínűleg az lehet a különbség. Ez nekem teljesen megfelelő idő, az i30-hez képest a 2 tizeddel jobb idő, az Igen. alapvetően jó. Nézzük meg a különbségeket, hogy mit lehet csinálni. Játszunk-e, vagy megyek én is. Hát akkor megyek, akkor kezdek hozzá megélni. Ezzel is mentem már, úgyhogy. Ja, jó. döntsétek el? Sőt, te nem mentél azzal sem, Akkor most menjél. jó idő. Akkor János. Én mindig széthajtom, és akkor te mehetsz a... Jó, a Túlmelegíti neked, maradékkal. és akkor amit hagy, azzal tudsz menni. Nem tudom, hogy mi történt ezzel, lehet, de valamiért ott egész hosszan a motor teljesítményt visszavette. Az zavart. Vigyázz, mert ez teljesen más lesz. Na hát most már két időhöz tudunk hasonlítani, hiszen tudjuk ezt a 48-667-et, és tudjuk újra csak a 48-869-et, ami az i30-et. Milyen vezetni egyébként? Érdekes ez a négykerék kormányzása, tényleg nagyon érzékeny a És kis kormányzása. mozdulatokkal el tudsz fordulni nagyon? El tudsz fordulni, igen, de a hátulját is megcsúsztatja néha, tehát azért tényleg nagyon óvatosan kell. Ha elkezdenél durván kormányozni, akkor össze-vissza menne szerintem. Volt nekem is, amikor ellen kellett kormányozni, mert annyira megúsztatta a hátulját. Úgyhogy alapvetően nem rossz. Csabi, ebben van elvileg rajta elektronika, Igen? de tapasztalataim szerint nem feltétlenül Hagyjuk kell akkor. erőltetni. Jó. Bár a Clio-nál az működött. De nem lett semmivel nem, pont Nem. ez is az egyik tapasztalat. Azt megnéztem telemetriából, semmivel nem dolgozott Aha. el. Utólag lecsekkoltuk. Csak hangosabb. Igen, durogott minden. Ami menő egyébként a tévéműsorban, de ha Egyébként nem az igényeljük- jó, az jó. Ha nem igényeljük, akkor nem kell. Egyébként a régi motornak jobb hangja volt szerintem. Igen? Aha, az úgy... Csöndes Az úgy egyébként, igen, annyira igen. nincs. Hát de hát tudod, hogy ez valószínűleg meg normák, tehát ezzel megint Igen, nem de, tudunk de mit legalább részmódban. A régi az úgy recsegett, ropogott, úgy az tényleg... csinálni. Az elektronik kézifék. Igen, ebben még hagyományos a kéziváltóhoz, sima kézifék Ahhoz van. meg már akkor Igen. gomnyomásos. Hát akkor azért vannak különbségek, mert mondjuk a gomnyomásos biztos egy jóval nehezebb technika. Meg ugye Murphy-től tudjuk, ami el tud romlani. Az elromlik, igen, és az elektronika az főleg ilyen, hogy az úgy el tud.
sokkal halkabb az egész, nem? Mint a másik. Halk, az biztos. Igen. Annak is csúszkál a hátulja. És abban benne van a 4 kerék kormányzás? Igen, ugyanúgy? az mindegyik Az RS-ben benne van, Aha. széria. Aha. Az egyenesben nem tűnnek tényleg gyorsnak az autók, azt szerintem ez a nagyon nagy meleg. Hát átestünk a ló túloldalára. Ezt majd vissza kell nézni az adatokból, hogy ezzel mi történt már, mint hogy Hát azt gyorsult, meg is fogjuk tudni nézni telemetrián. mert ott valami nem adta ki. Ez egy lopakodó nekem. Olyan szép a formája valahogy. Szép és csikorog a kerék, tehát erről majd panaszkodni fog a kerékre, és nekem ez lopakodó. Időmérés 49,147. Fél másodperc. 5-10. Lehet, hogy azon annyival lejártabbak a gumik Annyi a gumi egyébként. szerintem, biztos vagyok benne. Mondjuk a nagyon... 100 mennyi volt? 147. Akkor épp, hogy nem veri meg a nagyon menő Alfa 4C-t. De ezredekkel nem veri meg. Tehát. Pedig, mint tudjuk, ebbe sincs per, és mint tudjuk, abban sincs. Hát csak az egy méretileg egy korlátozottan használható, és akkor nem bántottunk meg senkit. Én szívesen bántok meg bárkit. Jó, oké. Akkor semmire nem jó. Így. Drágán. Figyelj, volt Lotusunk, úgyhogy nyugodtan mondhatom, mert az ugyanolyan, mint a Lotus. Ennyi. Életedben nem cserélteti annyi váltót a srácokkal, mint akkor. Ja, Ugye? meg utána állítani, hol ezt nem veszi, hol Liheg azt. a bácsi, hallod? Tényleg ezen alig van gumi, most Öreg. innen látom. Miért nem kapcsolod be a klímát akkor? Mindent lekapcsoltam, jó legyen. Nem sikerült. Nem sikerült. Fél másodperccel lassabb, de hát ez valószínűleg akkor a Hát de gumi. ugye? nézzétek meg, milyen első gumi van rajta, már ne haragudjatok. Nincs rajta. Kipróbáltam a rajta, hát ha gondolod, akkor megcsinálhatod, szerintem olyan, ugye ilyen így indul egy. Igen, így megborult. És akkor utána. Hát akkor te ne. Jó. Próbáld Nem meg, tudom, Csabi, milyen de jobb szerintem itt gumi problémáink lesztek. Meg megint a hátulja úgy úszott, hát ott megint gépészkedtem. Most már jó a hátulja. Hát reméljük, hogy előre is megy majd. Yeah. Kapcsolhatsz klímát, ha akarod. Bekapcsolom. Amúgy váltogat úgy, vagy nekem még váltogat. És a részmódot nyomtad? Minden része, ha most meg nem matad bele. Ugye a rajta még az, hogy annyi, hogy meghúzott hosszan, és akkor itt kiír egy launch control, meg 3 lámpa, és akkor hogy elengeded a... Mind a kettőt? Aha. Jó. Ugye rálépsz a gázra, és akkor... Szóval 49-147, ami még így is egy századdal gyorsabb, mint a 250 lovas i30-en. Aha. De egyébként azért a két autó között így van majdnem 10 hely. Tehát, hogy ott azért sok autó van. Hát ennyit számít. Igen, tehát ez a fél egy másodperc. szinte új gumi, meg egy Igen. össze-vissza. Mert igazából a váltásokban én nem látnék bele ennyit. Aha, Kicsit rosszabb lett így a rajt, mert tényleg ilyen nagyon szánalmasan indult el. aha. Érdekes, hogy míg a Clio ugye egy helybe pörgött a kerék Igen. alatt, ez meg így elengedtem, és Hát valószínűleg azért programozták így, mert hogy erős, és ne forgassa maga alatt a igen, kereket, hát meg igen, el is forgatná. Így, hogy nincs benne Tudná spár. is, igen. Ez is rajtprogram volt, úgy hallottam, mert volt egy kis pukkantás, meg bú. De most végre a hátsó gumit már megmelegítettem, és hogy talán. Kicsit jobbnak tűnik az első pár kanyar, mint a tied. Pedig így Aztán fokozatkiosztás szempontból is tök jó, mert egy csomó helyen pont leforog a 2-es, ott egy 3-as, vissza a 2-be, ide is pont leforog, Aha. tehát hogy nem kell váltogatni se. De gyönyörű formája van, azt nem tudjuk Csabival megszokni, nagyon szép. Igen, de összességében nekem egy picit most így csalódás. Aha. Én tényleg csak a sperest. Hát nyilván versenypályán mentél speressel, ahhoz képest gondolom minden sper. Hát nélkül meg ahogy is az alul. elődjével speressel mentem nagyon sokat. Igen. Nagyon óvatosan bánik vele, meglátjuk mennyire kifizetődő. Időmérés 49,108. Na, Tehát akkor 400 van köztetek. Viszont így megverte az Alfa 4C-t. de az Alfa 4C az 5. körben már jobbat ment volna. A 19-ben meg pláne, és ha tettek volna bele spert, akkor meg nagyobb. Nem, az tényleg 5 kör után melegedett be. Igen? Este autóztattam vele, ezt így elárulhatjuk velem. Persze, hogy elárulhatjuk. Pár embert vittem vele este, és 5 kör után már
már ment is, ahogy kellett volna neki. Nagyon jó. Addig 5 köré az egy élet-halál harc volt. Szerintem nem tetszett neki. Ahogy behúzta a kéziféket, én abból. És ő nyert, vagy én? Ő. 49-0, Aha. tehát hogy pár századdal de nyertél, és így pont megvertük az Alfa 4C-t, tehát hogy Na jó, az még besegítetted egy kicsit, tehát azt az egy helyet tudta meghúzni. Ez minimálisan gyorsabb, mint a 250 lovas i30-en, az 2000-del gyorsabb, mint a 275-ös. Ne haragudj, hogy ezt mondom, ez téves megállapítás, olyan szempontból itt a gumikban van csak a különbség. Csak az a Tehát szerintem az se lenne lassabb, mint a kéziváltós, ugyanazokkal a gumikkal, csak abban annyival több van, meg ahogy látjuk eléggé kopott, mert érzésre nem hiszem, hogy az lassabb lenne bármivel. Azt mondhatjuk akkor egyébként, hogy a váltóban nem érezte különbséget, tehát nyugodtan lehet automata váltóval venni, már van olyan gyors, mint valakinek a keze, akik ráadásul autóversenyzők? Hát figyelj, mivel itt összesen egyet kellett váltanod, egyet fel meg vissza, Igen. nehéz ezt így megmondani, de Egyik se hosszabb, meg rövidebb igazán Szerintem egy- áttételbe. alapvetően a dupla kupungos váltóra ki lehet azt mondani, hogy egy átlag ügyfélnél gyorsabban vált. Igen, egy Igen. átlag ügyfélnél biztos, hogy gyorsabb. Valamint, hogyha valaki gyorsan akar menni, akkor általában elég szokott az lenni, ha a kormányra, gázra, fékre koncentrál, nem kell még váltogatni. Plusz is, két tehát kézzel tudja fogni a kormányt alapvetően mindig. biztonságosabb is pontosan, hogy két kézzel tud kormányozni. Ha nincs hátránya, nyilván súlyban néhány kilóval nehezebb, de nem hiszem, hogy ez kijönne. Most ez az autó nem is torpan nekem egyenesbe, tehát ez jött úgy normálisan. Ez látszott is az időn. Hozzátéve, hogy nyilván, ha egy Focus RS-hez szeretnénk hasonlítani, amihez nem szeretnénk, akkor azért 70 lóerővel gyengébb az érződik. De nem is oda akarja a Renault se pozícionálni. Hát a közvetlen ellenfelet szerintem megvertük, én azt gondolom, hogy én elégedett vagyok. Hát a Civic Type is az lenne, de az majd szerintem a Trophy-nak Szerintem a Trophy-val. valamelyik Igen, hát majd változata. felessel, igen. Csak például ugye a Civic Type-ben ugye az aeróra is nagyon figyeltek. Jó, de annak Ezt itt az nem lesz autót nem. jelentősége. Igen. Nem, az csak, hogy az nyilván autó nagy nagyon meg pályákon van jön. csinálva. Igen. Nagy pályákra. Itt azért mondom, hogy én a Trophy-val, itt Sperrel sokat várnék. A kéziváltós RS esetében nehéz összehasonlítást találni, hiszen a telemetria is jól mutatja, hogy Csabi alatt rosszabbul ment a kocsi. Ezt megmagyarázni sajnos nem tudjuk, de látszik, hogy a hátsó egyenesben 10 km/h lassabban ment az RS Csabi kezei között. Egyébként addig is Jani volt a gyorsabb, hiszen a 60-as tempót már elérte 3,47 másodperc alatt, míg a csúcssebessége 114,13 km/h volt. Hiába hozott valamennyit vissza Csabi az utolsó kanyarokban, sajnos ezt már nem tudta megmenteni. Az automata változatnál még érdekesebb dolgok látszanak. Az oldalgyorsulási értékek mutatják, hogy a gumik valóban nehezítették a körülményeket, de minden másban jobb volt a dupla kuplungos automata a kéziváltósnál. Szomorú tény bevallanunk, de a csúcssebesség 4 km/h nagyobb, mint a kéziváltósnál, és mindkét pilótán köre úgy alapvetően jobban sikerült, így kijelenthetjük, hogy azonos gumik esetében az automata változat bizonyosan jobb kört ment volna. És mondjuk ezt az én számból kijelenteni, hát nem jó érzés. Újdonságként próbálok kicsit válaszolni itt is a felmerülő kérdéseitekre és kommentjeitekre. Szóval, Nissan GT-R lesz valamikor a jövő év elején, úgyhogy tessék addig megnyugodni. Így vagyunk a Vitarával is, igen, hozzuk majd vissza nyári gumival. A BMW fanoknak pedig üzenem, hogy E46 is le van már forgatva, igaz még nem MS verzióban, de jövőre az is megvan már. Egyelőre ennyi, see you next week! Ez nagyon jó volt végszónak, akkor már csak annyit mondanék, hogy ha ide klikkeltek, akkor fel tudtok iratkozni a csatornánkra, amit tegyetek is meg, és akkor nem maradtok le egyetlen lap timingról se. Ha pedig ide föntre, akkor maradhattok velünk és visszanézhetitek az előző heti adást, ami szintén nagyon menő volt, például a Focus RS volt benne. Tartsatok velünk máskor, és addig keresetek bennünket YouTube, Facebook, Insta. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra.